Török Péter Opus Tessellátum. Kérdéseket teszek fel Török Péternek, vállalva azt, hogy ez nem is megnyitó lesz. A megnyitó beszédek általában ünnepélyes hangvételű dicséretek szoktak lenni. Dicsérem persze Török Pétert, hiszen ezért mondtam igent a felkérésére, hogy beszéljek a kiállításának a megnyitásán. Szeretem és tisztelem. A kiállításának a címét műfordítanom kell. Lehet, hogy van már neve ennek a fogalomnak, és akkor az én fordításom nem érvényes. Igaz viszont, hogy ez a név, Opus Tessellátum, két esszel és két ellel, nincs benne a köztudatban, nem él a név ajkán. Hát, ha sikerül nekem. Tessella, tesseri femininum, négyszegű formát ska, jegyet ske. Tesseratus, tesserata, tesseratum, négyszegű kövekkel pádimentumozott. Opus, semleges nevű latin szó, műv, csinálmány. Mai nyelven alkotás. Ez Párizs pápai Ferenc szótárából van, 18. században került, készült, 1801-es kiadásból olvasva. Gondolom, hogy burkolat szerkesztő művészet. Ez nem szó, de az eredeti sem szó. Tehát meg lehet tervezni, és kivitelezhető, hogy érthető, elhelyezhető, megépíthető bármilyen felületen, és időtálló. A cím, mint feladat jellemző Török Péterre. Az is jellemző rá, hogy a tervezés szó helyett használhatom azt a szót, hogy álmodozás, megálmodás vagy álom. Ez a címe a kiállításának és egész munkásságának. És mert műveim minket, amiket megálmodott szépek, mondhatom, hogy Török Péter művész. És most kérdezem Török Pétert. Műveltsége, amit használ, enciklopédikus-e vagy eklektikus? Ha eklektikus, akkor ez azt jelenti-e, hogy ízléses, jó ízlésű, de nem önálló. Azt azért képzelem, hogy azért, mert olyan szépet alkotó területen működik, ami el van hanyagolva, nem eklektikus, hanem művelt és jó ízlésű. Gondolják meg, hogy manapság a szabad felületeket diakolorral vagy aszfalttal burkolják, vagy sehogy sem. Török Péter kerteket és parkokat tervez. Botanikus műveltséggel, ő dendrológus is, és szép érzékkel. Mi az, hogy kert? Valamilyen hagyományra támaszkodva egy pár megszokott növénnyel, bokorral és fával beültetett zárt terület, esetleg füvesítve, vagy ennél többe. Úgy tudom, hogy ennek ma nincsen komolyan vehető kultúrája, csak normális szokásai vannak, és minimális. A parkot tudni vélem, hogy micsoda. Törődnek is vele, mert köztérünk. Egy városvezetés, vagy önkormányzat falvakban oda-oda figyel, hogy rendben legyen ez a kérdés. Mondhatnám azt is, hogy szinte fontos, hogy szép is legyen, de csak szinte. De a szépség nem tud megszületni össze-vissz. Ahogy egy településnek van főmérnöke, úgy kellene, hogy legyen főkertésze minden településnek. Ha itt-ott van, de ez a kultúra csak vagyogat, nem erőteljes. A legszebb településért kiírt pályázat már jó jel. Van-e ellenlábas a Török Péternek? Éle másik tájépítész Magyarországon? Írnak-e ki pályázatokat? Kik bírálják el ezeket? Érte ezekhez a kérdésekhez valaki? Elképzelhető-e, hogy egy kuratóriumnyi ember, aki képes, van-e szakszerű véleményt kialakítani? Ha a pályázó, ha van, egy növény nevével, hogy valamit, mit,
hova tervez, van-e, aki ezt felfogja? Nem mond-e valaki a vakont helyett vombatot? Ennek tessék utána, hogy ez két állatnak a neve. Mert minden kisebb-nagyobb zűrzavarra azt mondják, hogy atrocitás. Egy generációval, nálam öregebb generáció használta azt, hogy ne használjuk idegen szavakat, mert soha nem lehet tudni, hogy mit jelentenek. Ritus helyett rituálét mondanak. Ahelyett, hogy örülnének, hogy alacsony az infláció, azt mondják, hogy mély ponton van. Magyarul sem tudnak jól. Ma is nagy kiírás volt, az is rossz. Kedves Török Péter, irigyellek, amikor éppen tervezel, álmodozol, de fáj a szívem érted, amikor a terveidet egy kuratóriumnak mutatod be. Olyankor káromkodsz, vagy vigyülészel-e? Köszönöm.